az életbe szomorúan élek. Hibasz veled napról napra az élet, de az idővel ketyegve lépek. Vissza már nem nézek, kisének nyomasztó emlékképek. A múlt nem ereszt még szélnek, remegek pedig nem félek. Basz az ideg, ahogy terjed bennem a méreg, mert körülöttem annyi a féreg. Egy kutya, te meg a vére, bennem a gyűlölet már egyre mélyebb. Adok a helyet, hogy kérek, a büszkeségem csak egy kérek. Tudom, hogy a többieknél többet érek, de úgy érzem magam, mint egy elveszett lélek. Mikor rálépek, számod meg, hogy mennyit nyom a mérleg. Kiakad a mérce, pőcedek, és nektek már végetek végleg. Ahogy égetem a magadfajta kutyákat, magam jobban érzem. Mikor ti háborodtok fel, akkor tudom, hogy a dolgomat kiválóan végzem. A szövegem a késem, vele a nevem a fejedbe vésem. Scratch a nevem és az életem szétcsesztve élem.